Te meztelen afrikai nőket nézel, ha? Nem, nézd. Az egy anyakoca. Tudom, de látod a csöcseit? Szia! Ja, sziasztok. Emily rokona kirakott. Mi van? Miért? Hát, ha a feleséged rokonától bérez lakást, és ne adj Isten elváltak, akkor a rokon hirtelen visszakéri a lakását. Nem írtatok szerződést? Hogy tehetett ilyet? Kiki szerződést a rokonától? Hé, költöz be hozzánk. Majd mi vigyázunk ahogy rád. mondja, ez a legkevesebb, de ígérd meg, hogy abban a pillanatban, ahogy jobban leszel szólsz, mert szeretnénk kicikizni a hajadat. Igen. Jó, szólok. Aha. Baró. Köszönöm, srácok, írtó hálás vagyok. Hát akkor megyek és újra összepakolok. Annyit cipekedtem mostanában, hogy kezdem úgy érezni magam, mint egy teve. Mi van? Ja, csak úgy értette, hogy herel.